Üdvözlet mindenkinek! Ez itt újra a pénteki stratégiák, ahol a legjobb és legérdekesebb körökre osztott és valós idejű stratégiai játékokat láthatjátok. Legutóbb megkezdtük birodalmunk építését az Endless Legends 2 lenyűgöző világában, ma pedig tovább mélyedünk ebbe a varázslatos, mégis könyörtelen univerzumba. Számomra ez a játék az egyik legkellemesebb meglepetés 2025-ben a körökre osztott stratégiák között. Az Endless Legend 2 ugyanis nem csak a látványával, hanem a hangulatával, valamint részletgazdag világával, illetve a frakciók közötti finom politikai és gazdasági egyensúllyal is kitűnik. Nem is beszélve az áradások, árapályok váltakozásáról, amely egy igazi különlegességet jelent ebben a műfajban. Szóval ez egy olyan játék, amely egyszerre ismerős és mégis friss, igazi ritkaság a körökre osztott stratégiák között. A mai részben továbbfejlesztjük a birodalmunkat, felfedezzük a környező területeket, és mélyebben megismerjük a Sheridan frakció erejét. Eljött az idő, hogy kiterjesszük befolyásunkat, miközben egyre erősebb riválisokkal találjuk szembe magunkat. Ha tehát kíváncsi vagy, hogy meddig tudjuk fenntartani az egyensúlyt béke és háború között, tarts velem és nézzük meg együtt, mitől is nevezhetjük az Endless Legend 2-t az év egyik legizgalmasabb stratégiai játékának. Ez a pénteki stratégiák, jön a főcím, és utána kezdünk. Én közben már elkezdtem egy másik játékot az aspektusokkal, ami nem volt kevésbé izgalmas, mint a Sheridan frakcióval. Itt a 127. fordulónál, már a végjátékban tartok, viszont most koncentráljunk akkor a Sheridan frakcióra, és nézzük meg a Sheridanekkel való játékot. 45. fordulónál tartunk, tehát még erőteljesen a játék early szakaszában. Itt pedig megkaptuk az eltűnt ifjú küldetést, pontosabban ez már egy küldetésnek a folytatása. Gyakorlatilag bármelyik frakcióval játszotok, ezek a küldetések ismétlődnek, tehát lesznek olyan küldetések, amelyek vissza-vissza térnek, de nyilván minden egyes frakcióval egy-egy új megközelítést lehet alkalmazni az adott küldetésnél. Van, ahol például, mint itt jelen esetben a kutatás lesz a lényeg, van, ahol pedig az építkezés. Itt vagy növeljük a városunk elfogadottságát, ez az egyik lehetőség, vagy Garin bölcsessége kutatási költségeire kapunk 50%-os bónusz. Szerintem növeljük az elfogadottságot, mert az tartósabb lesz. Ettől függetlenül nyilván Garin bölcsességét ki fogjuk fejleszteni, és azt jelenti, hogy ennél a küldetésnél pedig meg kell erősítenünk a hadsereget, illetve ki kell fejlesztenünk Garin keze technológiát, amely egy második korszakbeli technológia. Szerintem menjünk végig akkor a kezelőfelületen, mert hogy a múlt hét óta már sokkal jobban képbe jöttem erről a játékról, és most már sokkal jobban el tudom nektek magyarázni, hogy mi mire való. Tehát itt láthatóak a különböző küldetések, ugye birtokunkban kell, hogy legyen 2 darab befolyásfejlesztés, illetve ki lehet fejleszteni Garin keze technológiát. Garin keze pedig itt található, tehát akkor utána már ezt rögtön be is lehet izzítani. Ami a lényeges, azok ezek a menüpontok, vagy fülek. Egyrésztről ugye a győzelem. Itt most még nem vagyunk annyira nagyon acélosak, de minél több ilyen feladatot teljesítünk, annál előrébb tudunk majd haladni. Az aspektusoknál már volt, hogy vezettem is. Ez lesz ugye az áttekintése a frakciónak, illetve majd itt a végén, de ez már csak végjátékos történet lesz, dönteni kell, hogy milyen irányba indulunk el, hogyan akarjuk megnyerni a játékot. Arról majd beszélünk akkor. Itt van ugye a történet mostanáig, itt látszik az, hogy eddig milyen küldetéseket hajtottunk végre, illetve még itt van egyfajta küldetés, amit majd végre kell
hajtanunk. A későbbiekben meg úgy gondolom majd újabb küldetésekkel is bővülni fog a játék. Ez a küldetés napló, ez tulajdonképpen csak azt fogja jelenteni, hogy milyen feladatokat sikerült végrehajtanunk az egyes apály és aszályok során. Itt például volt valaki, aki az első végapály során, ugye áradás és apadás van, először jön az áradás, utána pedig az apadás, amit itt végapálynak neveznek, tehát az első végapályig valaki megsemmisített legalább 30 egységet, és ezzel azt a jutalmat kapta, hogy minden egyes egysége egyel többet tud mozogni, illetve egyel gyorsabban tud mozogni. Ezt a polgárság hírnöke, ezt még senki nem teljesítette, hogyha mondjuk mi leszünk azok, akiknek 20 népessége van adott városban, akkor tudjuk megkapni ezt a jutalmat, és természetesen ezek is beleszámítanak a végső győzelembe. Hasonló, de annál sokkal érthetőbb célja és célrendszere van ennek a játéknak, mint a Civilization 7-nek. Következő, majd a 2. számú végapálynál itt ezeket a küldetéseket lehet majd megcsinálni. Például mondjuk ez a metropoliszok elhozója, legyél az első, aki 3 város birtokol, ez viszonylag egyszerűen megoldható, tehát lehet, hogy erre rá is fogok menni majd, mert hogy különböző táborokat különböző várossá lehet fejleszteni. 2 lehetőségünk van, vagy azt mondom, hogy a városhoz csatolom, ebben az esetben is tudunk termelni, de korlátozottabb módon, mint hogyha önálló várossá fejlesztem. A történetet most fejlesszük önálló várossá, és ezáltal már itt is tudunk építkezni. Ami nagyon fontos, hogy ez a játék is egy kicsit olyan, mint a Stellaris, tehát aki kapja marja alapon mennek a különböző területek, ugyanakkor azzal, hogyha esetleg egy kisebb birodalmunk van, de sok városunk, azzal is tudunk játszani, tehát tudunk majd olyat megtenni, hogy akkor is lehet erős hadseregünk, hogyha viszonylag kicsi területünk van. Itt szerintem elsőként mondjuk lecsapatnék, nem is egy íjászt, hanem a körzetet fejlesszük először, tehát legyen egy farmunk, és legyen valami olyasmi, de ez itt anomália, ide nem tudunk építeni, de legyen majd valami olyasmi, amivel tudunk pénzt is termelni, mert ez a 26 növekmény, ez nem olyan rossz, de minden egyes egységgel ez kevesebb lesz, hiszen az egységeknek fenntartási költsége van. Ezt majd meg tudjuk oldani a következő körben. Itt a városoknál az a lényeg, hogy a várost azt kétféleképpen tudjuk fejleszteni. Egyrészt tudunk terjeszkedni, az alapnak a költsége az befolyás révén érhető el, tehát az alapnak a költségét az befolyás révén tudod megteremteni, így tudsz alapot vásárolni, így tudsz majd terjeszkedni. A másik dolog pedig, amikor már tényleg fejleszteni akarod a körzetet, ott rákattintasz az egyik fejlesztendő részre, negyedre, és kiválasztod, amit a kijelölt alapra építesz. Mondjuk nekem most egy kereskedőház az tetszik. Így fognak működni a városok, egyszerű, de nagyszerű formában. Itt ugye minden város és tábor, itt tudjuk kezelni egyszerűbben a városainkat és a táborainkat, valamint itt vannak az úgynevezett védnökségek. A védnökségekhez be lehet tenni a különböző asszimilált frakciókat, amennyiben jóban vagyunk az adott frakcióval, akkor 0 befolyásért cserébe tudjuk asszimilálni. Most a lelenceket 150 befolyásért cserébe tudnánk asszimilálni, akkor ide be tudjuk tenni erre a helyre, és ezáltal minden pacifikált falu védnökség alatti egysége 4 életerőt kap, illetve minden egységünk 15-tel több életerőt kap. Jó, tehát ez így fog működni, és
A továbbiakban a különböző technológiák nyomán még 3 további helyet lehet feloldani. Vannak olyan népek, akik akár még több helyet is föl tudnak oldani. Itt van nekünk a légiónk és a kiválasztottunk, és hol van a seregünk? Kérdezném teljes tisztelettel, mert valahol itt volt, kit meg kéne keresni, ja itt vagy te. Oké. Tehát itt vannak a seredinekek, és most akkor várjunk egy kicsit, amíg újra be tudjuk majd őket izzítani. Vannak különböző kisebb frakciók, kisebb népcsoportok, ezek nagyon jól színesítik a játékot. Rögtön egyébként lehet pacifikálni is, hogyha akarjuk őket. A pacifikálás az azt jelenti, hogy nem fognak minket megtámadni. Ha asszimilálunk valakit, asszimilálni már csak pacifikált frakciót lehet. Megvesztegetjük. Kapunk egy ilyen hutárt, ami kentaur, ide ezt majd vissza tudjuk rakni, be tudjuk rakni, mi is menjünk valamerre. Egyelőre erre állítom a játékot, ha esetleg a tanítványok meg akarnának támadni, akkor legyen ott nekik valami ellensúly, de a későbbiekben majd mehetünk erre is, mert bőven van még mit felfedezni. Jó? Tehát ezek az alapok, ezek viszonylag fontos dolgok, illetve vannak a szent parancsolatok, ezeket a szent parancsolatokat ki lehet fejleszteni, tehát például mondjuk most kiválasztottból 2 lehet építeni, de ha beizítjuk a szent parancsolatot, ami a seredinek frakciónak egy fő jellemzője, speciális tulajdonsága, akkor lehet több ilyet is építeni. Most egyelőre egyesüljünk, nézzük meg, hogy őket akár meg tudnánk-e támadni. 759. Én lehet, hogy ezt most így meg is támadnám, ha már ez kedvező csata. Ti pedig menjetek erre, illetve fel is fedezhettek még errefele helyeket. Ja, és majd még itt lesznek a különböző speciális nyersanyagok, közben ez is kiderült, hogy ez mire való, arra való, hogy majd lehet a különböző egységeket fejleszteni, és ehhez kellenek majd a speciális nyersanyagok. Na jó van, ez engem itt idegesít. Igazából lecsapnám őket, csak most messzire mentek, úgyhogy gyerünk erre tovább, és nézzük meg, hogy itt ezekkel mit tudunk majd kezdeni. Illetve ők még nincsenek asszimilálva, még csak a leláncek vannak, de ők még nincsenek pacifikálva, tehát őket még csak ismerjük. Még igen kevés a boldogsághoz. Beszélgessünk, kedves kentaurok! Adtok nekem valami feladatot, mindenünk az üzlet. Kentaurok, futárok igazából, de mit akarnak, mindjárt kiderül. Nagybácsiról meg almaszüretről beszélnek, és a konzorcium riválisait, ha elpusztítjuk, 150 aranyat kapunk, az előkelőségek lesznek azok, akiket majd be tudunk rakni a tanácsba, illetve az összes konzorcium falut pacifikáljuk a területen. Oké, akkor kaptunk egy újabb küldetést, és itt lesznek a konzorcium riválisai. Hát ezt nagyon egyszerűen le fogjuk játszani. Illetve majd itt tudunk egy tábort is létesíteni, lehet, hogy érdemes lenne ezt itt rögtön megtenni, de majd inkább itt. Ki szeretne velünk beszélgetni? Hírnök a csillagokból. Csillagjáró az akadémia intézményéről. Mit szeretnél? Mindig szívesen tanulunk, az biztos, pláne hogyha előrébb tudunk jutni. Fogadjuk el a segítséget, mert a 15 titán az nekünk nagyon-nagyon jó lesz. Meg is kaptuk ezt a 15 titán. Ezzel a kirobbant egy csatát, ezzel nekem csak az a problémám, hogy nem mindig tudja az ember, hogy mire számíthat. Mert nem mindig tudja, hogy mivel áll szemben, de általában azért nem szoktak olyan nagyon nehéz ellenfelek lenni. Ezzel egy picikét előrébb sikerült jutnunk a győzelmi tabellán. És akkor nézzük ezt a csatát, ez nem lesz túlságosan nehéz, de azért nézzük, milyen elitfutárokkal szemben harcolni. Igazából gyertek közelebb, ennyit tudok mondani egyelőre. Közös kiállás,
Bevetéskor vagy harci kör megkezdésekor kap 8 pajzsot minden szomszédos baráti egység után. Próbáljuk meg ezt lecsapni először, előrébb megyünk. Az fontos egyébként, hogy egy szinten legyenek. Tehát a magaslatok ugyanúgy, mint a Humankind-ban nagymértékű előnyt jelentenek az ellenségnek, illetve nekünk is, ha éppen ott vagyunk. Az egyiket már sikerült kiiktatni, most már csak a másik van. Ő mondjuk így, ez nem volt a legjobb ötlet, mert lejjebb ment, és éppen, hogy alacsonyabb helyről támadott meg minket. De nem baj, ez nekünk csak jó. Nagyon hamar iktatni őkelmét. Még egy picit előrébb megyek, és nem is csináltam teljesen jól, mert nyugodtan előbbre lehetett volna nyomulni az első körben az íjászokkal, de most eléggé erőfölényben vagyunk. Itt van a hősünknek vannak különböző képességei. Most nézzük meg ezt a visszanyerő lövést, állítsuk vissza. Az egyiknek az életerejét, és ezzel ki is végeztük a banditákat. Tök jó, az összes konzorciumot sikerült pacifikálni, győzelem született, plusz még 77 hadizsákmány, még a 150 mellett, amit kap pluszba. Itt most majd mindjárt föl fogunk gyógyulni, illetve tovább fogunk menni. Megnézzük, hogy állunk a védnökségekkel. Egyelőre még őket csak pacifikáltuk, de még nem lehet asszimilálni. Ők a konzorcium. Létesítsünk valahol egy tábort, hogy ki tudjuk terjeszteni a felhatóságunkat. Vannak még kisebb bugok a játékban, azt elismerem, de ezt folyamatosan fejlesztik, javítják. Találkoztunk egy aspektussal, Plerodra, a megszámlálhatatlan játékosával, aki a megvilágosodott birodalom harmóniáját képviseli. Ők, az aspektusok alapvetően a békére és az egyensúlyra mennek rá, akkor is, hogyha ehhez háborúzniuk kell, illetve ki kell írtaniuk az ellenfelüket, vagy az ellenséget, tehát eléggé érdekesen viselkednek ebben a vonatkozásban. Igen, nekünk ezt kéne itt behúzni, illetve ez jó. És ráadásul egyébként azért is, mert egyre kevesebb a növekményünk, ami nem jó. Telepítsünk mondjuk akár ide egy tábort, ide. Teljesen jó. Elrendeljük a tábor telepítését. Ja igen, mert közben sikerült egy kiválasztottat toborozni. Gyere akkor te is ide. És akkor most már építsünk valami olyasmit, amiből pénzünk is van. Vannak különböző egyéb fejlesztések, például mondjuk ez a katonai sajtó, ez tök jó. Katonai körzetek 2-vel több befolyást fognak adni. Viszonylag egyszerűen ki is építhető, illetve nézzük meg, hogy mit lehet még építeni. A kereskedőház az mindenképpen jó. És közben mehetünk tovább egy újabb technológiára, sikerült Garin kezét kifejleszteni, ezért cserébe kaptunk egy plusz kiválasztottat. Nézzünk valami olyasmit, ami jó lesz a gazdaságunknak, például ez a por analitika, földtani múzeumot lehet kifejleszteni, 6-tal több aranyat kapunk a városháza miatt, és 4-jel több aranyat a minisztérium miatt. Lehet, hogy most már mondani fogok port, most már megbarátkoztam ezzel a kifejezéssel, aranypor. Találkoztunk messzevadász játékossal is. Ők már nem annyira békések, mint az aspektusok, de majd meglátjuk, hogy mit tudunk velük kezdeni. A táborokat pedig azért érdemes lerakni, mert azáltal tudjuk kiterjeszteni a befolyásunkat. Tehát itt még bőven van terület, amit be tudunk húzni, például mondjuk akár ezt a Dubguide is, de érdemes nyilván olyan területeket választani, ahol több luxus erőforrás van, illetve ahogy egyáltalán van luxus erőforrás. Közben meg lehet nézni, hogy ki hogyan viselkedik irántunk, és meg lehet azt is nézni, hogy lehet-e valamilyen
egyezményt megkötni, mondjuk ezzel a messze vadásszal, ezt mindenfajta por nélkül el fogják fogadni, ez mehet, egy térképcsere, lássuk, amit ők látnak, ők is látják, amit én látok, és itt pedig, na ez a megosztott korall kitermelés, ez azért lenne nagyon jó, mert az aspektusoknak van egy olyan speciális tulajdonságuk, hogy ők nem táborokat fognak építeni, hanem korallt tudnak létrehozni, és ezáltal akár a birodalmuktól távoli területen is tudnak majd nyersanyagokat gyűjteni. Úgyhogy ezt, hogyha ők elfogadják, én amikor aspektus voltam, nem akartam senkitől se elfogadni, mert hogy tulajdonképpen ezzel igazából csak én járok jól, de most mindjárt meglátjuk, nyilván ő is jól fog járni vele, hogy ezzel mit fogunk majd az előnyös gazdasággal elérni, illetve tudunk egy meg nem támadási szerződést is kötni. Fontos dolog, hogy az, hogy nem vagyunk háborúban, az nem azt jelenti, hogy nem tudjuk egymást megtámadni. Úgy látom, hogy nagyon ez nem mit. Kiegyensúlyozott csata, nem biztos, hogy még én ezt erőltetném, menjetek csak vissza. Inkább akkor majd veletek létesítek itt tábor. Hol létesíteni? Igen, ez Fatia. Fatiában az a baj, hogy eléggé lassan haladnak a jó gyerekek. Közben itt már ki tudjuk terjeszteni az alapokat, ez tök jó, illetve már tudnánk egységeket is építeni, de most nem erre van szükség, hanem arra, hogy valamilyen fejlesztés lőjünk el. Például mondjuk itt elég sok mindent tudunk, akár mondjuk a laboratórium is jó lenne, illetve a kereskedőház. De legyen most laboratórium, illetve műhely, mert a műhely pedig a termelést fogja boostolni, valamint valószínűleg, hogy nem ártana, akár mondjuk erőt sem. Közben kaptunk egy új küldetés, és ezzel még szereztünk 15 darab titánt, ezzel már fúra vagyunk töltve, és harmadikok vagyunk, bronz. Ezek itt nem fognak minket megtámadni, mert a kis frakciók általában nem jönnek be a városokba, legalábbis az a tapasztalatom, hogy nem szokták a városokat bántani, de hogyha védtelenül van a seregünk, akkor azokat elkaphatják. Itt egy kiegyensúlyozott csatát tudtunk volna tolni, most azt választottam, hogy inkább ezt ne. Tuti, hogy még a befolyást is kéne majd növelni, tehát ez mindenképpen kelleni fog, mert táborokat kell építeni. Na most viszont titeket le foglak verni, mint vakapoharat, azt tuti, és úgy tűnik, ugye azonnal is le lehetne játszani, de mutatom a kézi csatát, ráadásul azért is, mert baromira előnyös helyzetben lennénk, hogyha majd ők lejönnek. Ugye azonnal is le lehetne játszani, de mutatom a kézi csatát, ráadásul azért is, mert baromira előnyös helyzetben lennénk, hogyha majd ők lejönnek. Ezt meglátjuk majd, hogyan tud működni. Mindenesetre az íjászokkal menjünk ide. Itt vannak a kis biztos erdei fedezékükben, illetve ővele is menjünk, mondjuk akár ide is tudunk menni. Jó, az egy fontos dolog, hogyha így kikattintotok a térképre, akkor a csatából is kiléptek. De csak ideiglenesen, utána vissza lehet lépni. Először én megijedtem, amikor így kiléptem, de utána kiderült, hogy semmi probléma nincsen ezzel. Meg az is lehet, hogy egységet vesztünk. Gyengítő, csapás, meg minden tüdő, megálljatok. Na. Most már éjjövök, szívi. Csak jönnék. Igen, ez a probléma, de
Kapol a pofádra, de nagyon. Puff. Hát ha te itt ezt túléled, nem biztos, hogy túl fogja élni. Na, még valaki? Ó, Riktig azt lőtte le. Na, ez vért kíván. Nem picit, hanem nagyon. Itt lehet rettenet írásjele, erő rém csatlakozik hozzánk, ez most nem kell. Távcsöves lövés, ezt megmutatnám, ha tudnám, de talán most majd meg tudom mutatni, igen. Érdekes módon a spec képzettséggel kevesebb sebzést okoznék neki, mint egyébként. Na jó, akkor az lesz, hogy egy részről ezt itt kilőjük a fenébe, másrésztről téged is kilőlek, és harmadrészre nem tudok tovább menni, de most már nagyon sok babér nem terem neked. Hoppá, ott a kritikus találat. Oké. Innentől kezdve már annyi meg egy Bambi neked. Puff. Győztünk. Kaptuk a portűz palackját, még a por mellé, ami gyógyítani tudja az egységeket, illetve a sötét szarv páncélinget, amivel szerintem rögtön fel is tudjuk szerelni a hősünket. És tudjuk őket fejleszteni, méghozzá itt a képzettség fán, ja, mert hogy 2 darab hősünk van, ez Heroes of Might and Magicből gondolom ismerős, illetve a hőspontokat a hős tulajdonságainak fejlesztésére is el lehet költeni, hogyha akarjuk. Nekem most jobban tetszik mondjuk az, hogy 2 mozgáspontot kapjon a sereg minden egysége, illetve a visszanyerő lövés már megvolt, minden nemhős távolsági egységnek 5 extra sebzést ad, illetve 1 extra sebzést ad minden intuíció után. Úgy működik a dolog, hogy ide ráviszitek a kurzort, mint az Europa Universalis 4-ben egyébként, megvárjátok, míg végigmegy ez a kis kör, és akkor onnantól kezdve már le van lokkolva ez a dolog. Hogyha előbb elmozdítjátok, akkor pedig az is elmozdul. Oké. Na jó, akkor jöhet egy kiválasztott, illetve a kiválasztottat már majd lehet specializálni, amit Garin kezét kifejlesztjük. Garin kezét még nem fejlesztettük ki? Kérdőjel. Úgy tűnik, hogy még nem. Akkor még kell nekünk egy ilyen. Jó. Egyet leválasztunk, egy kiválasztottat, és az aspektusokkal lehet térképet cserélni 10 titán cserébe, illetve a megosztott kutatás is 10 titán. Csak az a baj, hogy nem tudok több titánt tárolni. Kéne nekem még majd, ami jó, legyen ez az utazók szentélye. Ez csak egyszer megépíthető a városban. What was the sea is now the land. Kelp might be salty, kin, but it is perfectly edible. És sikerült még egy tábort alapítanunk. A tábor az tulajdonképpen csak arra lesz jó, hogy azzal jelezzük az igényünket arra, hogy a későbbiekben majd szeretnénk ott
várost alapítani, vagy hozzácsatolni a városhoz. Nyilván hozzácsatolni a városhoz az sokkal olcsóbb, mint hogy önálló várost alapítani. Itt viszont tudunk építeni egy Klax telepet, és innentől kezdve nagyobb lesz a Klax kapacitás, illetve Klaxot is kaphattunk. Ez szerintem talán a Hyperium, de majd meglátjuk mindjárt, hogy mi fog itt fölépülni. És ezeket pedig itt le fogom nyomni, azt tudni, mert idegesítenek. Pláne fölényben is vagyunk, nem kicsit, hanem nagyon, csak itt még szórakoznak. A táborok nem termelnek termelést, akkor hozzá kell csatolni egy városhoz. Bevándorlási politika, két birodalom növelheti másik rendelkezésre álló népességet. Oké. Következő küldetés. Hát ez mindenképpen az üvegacél az jól fog jönni, abból pedig még nem is vagyunk fullon. És lehet, hogy nem ártan egy új egységet is építeni. Kiválasztottból már nem tudunk többet, akkor jöhet egy ijász, meg egy légiós. Föl fogunk építeni egy új sereget, és akkor elég lesz, hogyha egy hős van ebben a seregben. Ide amúgy is kellene még ijász. A kiválasztottat építészé. Nem biztos, hogy a magyar fordítás a legjobb, de most ezért tudjuk fejleszteni. 20 titánér és 400 pénzért cserébe. Új képességek, LT-Pro lesz, új képzettség, a szeizmikus hasítás, 50 sebzést tud okozni a célzott egységeknek, 5 extra sebzést minden vas veterán szint után, illetve még le is lassítja őket. Van, amikor több közül lehet választani, itt lehet látni a specializáció fát, az építészből majd kétkezes kard, a kétkezes kardból pedig az élcsapat kardja lesz. Hát érdekesek ezek a fordítások, de nem baj. Ezt már engedjük el. Közben kész az íjászunk is. A nekromatákat meg ígértem, hogy elkapom. Gyorsan kis intéztük őket, védelem köppenyét megkaptuk. Ránézek azért, hogy mi az, amit esetleg föl tudunk szerelni a hősökre. Csak ezt fekete csizmát, ezt például mondjuk egy mozgáspontot kap a hős, ez teljesen jó. És a következő hős pedig itt található, századpörőjét nem lehet, a finoman megmunkált melvértet viszont igen, és azáltal azért nagyobb ellenállást kapna. Mást most nem látok. A sötét szarv páncélink pedig jó lesz UV-nek a bőrpáncél helyett. Nem így akartam, de teljesen jó, finoman megmunkált melvértünk maradt, így teljesen jó. Oké. És akkor szerintem eljött az idő, hogy ezt a harmadik szintű hőst leválasszam, és ebből össze tudunk ütni akkor egy jó kis sereget. Lehet egyébként, akkor de nem is légiós kéne, akkor változtassuk meg ezt a dolgot, hanem szintén egy ijász, hogy legyenek távolsági egységek is. Háborúban állunk, egy másik pillanatban örülnénk, ha katonai szövetségi egyezményt kötnénk. Hát ti örülnétek, én nem. Úgyhogy ezt megbeszéltük, hogy ilyen nem lesz. Mert nem akarok mással összebalhézni. Tehát akkor őt mindjárt le is fogom választani. Kadalebovot.
Mindjárt menni is fog ez, remélhetőleg. És itt is tudunk építkezni. Légiós tanyák, ez jó. A körzetet fogja beerősíteni. Ráadásul akkor egy ideig meg van oldva az, hogy mit építkezzünk. Tehát akkor most még egyszer. Jó, most már sikerült. Nagy nehezen, 4-4. És egyelőre menjetek el így, aztán majd meglátjuk. Porból elég sok van egyébként. Ti itt egyesüljetek. És neked kell majd még egy, aki be tud ide jönni. Akkor még egy íjászra lesz szükségem. Amivel az a probléma, hogy megint a fenntartási költség, az a fránya fenntartási költség, de így akkor minden sereg fullosra lesz töltve. Ezt kéne itt megszerezni, üvegacél lelőhely. Valószínűleg, hogy akkor ez a klax lelőhely, ez csak pénzt jelent. Az is jó mondjuk. Port. Mélyebb együttműködés 140 porért és 10 aranykorallért cserébe, hogy az egyezmény aláírása további tudományos bónuszt ad, de katonai szövetséget azt nem kötünk. Ne is álmodj róla. Annyira nem erős a seregem, hogy nekem az megérje. Kifejlesztettük a piacokat, és egy újabb monszun. Ami azt jelenti, hogy most megint megváltozik a térkép. De ezáltal újabb dolgokat lehet felfedezni, illetve újabb kincsek is a felszínre kerülnek. Nézzük meg itt. Az alapköltsége 75, viszont most már tudunk kereskedő állomást építeni, meg még akkor ezt is kisajátítjuk. Itt meg szerintem a befolyást kéne növelni, mert szeretném elérni a 2-es számú végapáig, hogy 3 darab városom legyen. Következő tudomány mi legyen? Sok minden lehet egyébként. Ez a Seredin hitvallása, ez azért lesz jó, mert ez azt jelenti, hogy sok egységet lehet majd specializálni. És ilyenkor, amikor áradás van, monszun van, akkor mindig megnyílik egy tanácshely is. Mi az, amit érdemes lehet választani? Vagy a nyereséges vállalkozások Zsarátnok Perlinnel, de ezáltal az elfogadottságunk kevesebb lesz, vagy azt mondjuk, hogy a natalistát választjuk, költségmódosító hatások, 2 mozgáspont gyors léptű, vagy akár a monitor. Hát a natalista az, akinek nincsen most úgy tűnik, hogy hátránya. Ide rendeljük a hőst, akkor ez is fullos, ez a sereg. 724 az erőnk, a becsült erőnk, itt meg 862. Lerontott védművek. Találkoztunk egy fantommal, akit nem lehet érteni, hogy őt mit akar. Vagy visszakozunk, vagy megértjük ezt a lényt. Szerintem értsük meg. 150 tudomány az nagyon-nagyon jól fog nekünk jönni. Most így. Ho-ho-ho-ho! Júj! Népességet föl lehet áldozni a végzett lidercnek. Na, a végzett liderc egy nagyon erős egység lesz. Kvázi ilyen szuper egység. És hamarosan már ők is elő fognak majd kerülni. Rögtön 2 is sikerült.
feláldozni, nem baj. Menjünk tovább. Áhá, jó. Itt vannak a luxus erőforrások, Klax. Lehet vásárolni és eladni, illetve lehet erősítőt használni. Ez növeli a városnak az elfogadottságát aranykorral. Ez a védekezést fogja növelni, illetve ez a portermelést fogja növelni, ez a hidromel. Akkor ez is megvan. Ezt sem találtam meg eddig. Mindig van ebben valami felfedezni való. Monna vagy őrület, Seredin tanácsadó. Mit szeretnénk? Vagy kapunk aranykorat porért cserébe, vagy csökkentjük az ipar hozamát, de kapunk pénzt, növeljük a tudományt, és új erődítési küszöböt érünk el. Hát akkor a klasszikus kutatást szeretjük jobban, inkább. Nyomjuk el őket. Katonai szövetség. Nem. Szó se lehet róla. Mert azt csak azért csinálod, hogy meg akarsz valakit támadni. Itt a végzett lidert. Na, ezt legyőzni, ez combos. Ezt csak úgy lehet legyőzni egyébként, hogyha együttesen megyünk neki. De ha sikerül, az azért nagy előnyt jelent. Oké, erősítsük meg a seregünket, és helóka. Ez ennyi volt. Tudjuk fejleszteni. Őkelmét építésre. Következő specializációk majd a kétkezes kard lesz. Isteni szolgálat, isteni népességet hoz létre, a felélénkülés pedig egy másik szent parancsolat, tehát ezek a szent parancsolatok. Most ide nem ártana egy isteni népesség, mert ez sokkal hatékonyabban tud majd termelni, ők a legjobban a tudósokkal működnek. Itt a végzett lidert meg fogjuk támadni. Ha még itt lesz. Lehet, hogy az apályjal együtt eltűnik. Most jön egy apály, és akkor az apályjal együtt pedig megint megváltozik a terep. Ez ennek a játéknak a különlegessége, de szerintem ezt nagyon jól kitalálták. Mert így mindig igazodni kell valamihez. Most például ezennel teljesen szárazföldi város lettünk. És a végzett lidérc viszont itt maradt. Vég a pályafolyamatban. Ennek nem annyira örülök, mert ezt még várossá kéne fejleszteni. Ha valahonnét tudnánk nagyon mértékű befolyást szerezni, az jó lenne. No. Tudjuk őket fejleszteni, a légiósokat. Ha lenne titánunk, akkor felügyelővé is lehetne fejleszteni. Ezek a képességek, amiket megkapnak, mindenképpen akár védő, akár felügyelő lesz. Tehát 30%-kal több védelmet, 5 védelemi szakért, illetve pajzs, mesterfokozat kap még 5 pajzsot. Ez azért lesz fontos, mert a végzett lidércek brutális sebzéseket tudnak kiosztani, de kaphatja meg még a védelmi aurát, illetve itt ugye, ha felügyelővé tudnánk fejleszteni, akkor kaphatna még koordinált támadást. Most egyelőre ez jutott. Itt van ez a kis aranyosdi. Mi pedig vagyunk 771 meg 967, de ha eszünk van, akkor válasszuk le őt, és akkor már mindjárt 783. Ez 1600-as erő, ennek elvileg elégnek kell lennie.
Őt viszont egyébként majd föl lehet fejleszteni, hatalmas futár rá, amint kifejlesztettük a technológiát. Másrésztről pedig ezt a végzett lidercet mindenképpen meg kell ölni, mert ez csak az embereket fogja itt pusztítani. Tehát itt is látszik, hogy Garinlakot a végzett liderc fenyegeti. Kiegyensúlyozott csata, ennyi légiónk lesz, és itt lesz egy aljas végzett liderc, illetve 4 ilyen veteránság. Hát ezek a magyar fordítások nem a legszerencsésebbek, de örüljünk neki, hogy legalább vannak. Jó. Elvileg meg tudjuk nyerni, de nagy áldozatok árán. Itt van a végzett liderc, és a probléma az, hogy először ezt kell nekünk kinyírni, ezeket a veteránságokat. Ezek is végzett lidercek, de ezek csak a kísérők, a minionok. Azért ezeket kell kinyírni, mert ő rendelkezik egy ilyen mérgező impulzussal, tehát elvileg legalábbis amikor aspektusokkal játszottam, akkor az volt, hogyha őket kinyírjuk, az őt erősíti. De nyilván csak akkor erősíti őt, hogyha már levettünk onnét valamennyit. Jó. Azt mondja, hogy kezdjük talán egy távcsöves lövéssel, mert az többet fog jelenteni. Az a baj, hogy a lehető legrosszabb pozícióból sikerült itt beállni. De majd valahogyan megpróbáljuk ezt, hogy mindenkinek jó legyen. Itt még vannak bőven egyébként. Ezeket mind-mind előre kell majd hozni. Szóval ezt a végzett lidercet majd csak utoljára lehet kinyírni. Próbáljuk meg így lőni. Talán jobb, már legalább egyet ki kéne lőni. Ott van a kritikus találat, jó. Ez már egészen baráti. Nem a legszerencsésebb, mert így ezt be fogjuk kapni, de nem baj. Talán... ide menjél. Ettől jó lenne, hogyha egy kicsit távol tudnánk tartani magunkat, mert ez brutális pusztítást tud végrehajtani. Nem véletlenül hívják végzett lidercnek. Az egy kicsit megkóstolgatjuk. Mindenki fölvette a védekező állást, az odáig jó. Ez annyira nem is vett le sokat. Aspektuséknál sokkal rosszabbul jártam. Igen, mert ők is be vannak ám szorítva, nem csak én. Jó, ezt már kiintéztük, és úgy tűnik nem gyógyult tőle a végzett liderc, az aspektusoknál gyógyult. Na nem baj, hát egyik helyen így van, másik helyen meg úgy. És itt csak így tudnánk följutni. Hát akkor szépen. Lassan megpróbáljuk megzabálni a végzett lidercet. Valaki még valahol tud valamit csinálni. Szeizmikus hatás 50 egység, 50 sebzést okozna. Te viszont itt tudsz ilyet, nem? Bizonyám, hogy tudsz. Puff. Ja, csak magamat is sebzem ám. De talán az nem annyira durva. Puff! Na azért ez itt bekapta a jóságot. Bénáznak itt ám, mert hogy én se tudok följutni, meg ők se tudnak följutni. Nem baj. Visszanyerő lövés. Túl messze vagyok. Igen, rettenet írásjele erő. Na. Én is tudok ám ilyen rémet csinálni.
leszett. Puff. Az aktív képzettségem már elfogyott, többet nem tudok. Arrébb tudok menni. Ez meg nem tud lejönni. De durva. Úgy fog bevonulni a történelembe, mint a furcsa háború vagy furcsa csata. De mondjuk ezt most itt kiintézte, kétségtelen. Ez benne volt. Itt viszont most az idézett egységeimet macerálják. Egészen szépen kinyírtuk. És akkor itt bizony semmit nem tudsz csinálni. Mert te képtelen vagy arra, hogy repüljél. Lehet, hogy nem is annyira rossz helyre sikerült így helyet foglalni. Azért van ennek egy pár csúnya képessége. Most szerintem egyébként már le fog tudni jönni. Igen. Puff. Jó. Hát, hogyha itt egy picit előrébb mennék, hát... Nagyon picit tudott rajta sebezni, szinte semmit. De ezt a rémet jó ötlet volt ide berakni. Senki többet harmadszor? 7-es kör. Talán 8 kör alatt el tudjuk dönteni, de nem biztos. Oké. Na. Akkor elvileg mehetsz oda a végzett Liderchez, és most már mindenki tud akkor erre a randaságra koncentrálni. Puff! Kapott egy kritikus találatot. De én is. Na most próbáljuk meg ezt. Ahhoz képest mekkora benga nagy állat vagy, ahhoz képest nem egy nagyot sebzel. Legalábbis rajta nem. 8/8-as kör, akkor ha eddig nem tudtuk eldönteni, akkor lehet, hogy ez most meg fog pucolni. Júj! Azért ez elég nagyot ütött rajta, nem baj, akkor mindjárt újra megtámadjuk. Az biztos, hogy tudunk fejlődni, ami jó. Kicsit az erőt azt kéne följebb hozni. 587. Jó. Ráadásul többet is fenyeget ez a végzett Liderc, úgyhogy ezt mindenképpen ki kell majd intézni. Erősödjetek! És akkor most viszont véged lesz. Viszont nem biztos, hogy ezekre a bengákkal támadnék, mert nagyon meg tudják ütni. Nem baj. Egyszer. Kétszer. És most van vége a végzett Lidercnek. 194 port kaptunk, és Uverach menedéke is elérhető ezzel. És hát valamennyi győzelmi pontot is jelentett ez. És innentől kezdve pedig még több luxus erőforrásunk van, ami azt jelenti, hogy még bonyolultabb lesz a játék, ami azt jelenti, hogy még összetettebb játékra számíthatunk. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, ez volt az Endless Legendnek a második része. Ez volt az Endless Legend 2-nek a második része, hogyha tetszett, egy kommenttel, egy lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek. A következő alkalommal pedig folytatjuk, legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok!